biztosan meg lehet élni 47 000 forintból. A szegénység idén érdeklődés hiányában elmaradt. Bármennyire nyomorúságosan hangzik, ők is a haza. Erre nehéz mit mondani. Ez meg mégis micsoda? Lehetséges lenne ez, hogy egy csomó magyar háztartás pont a szegénységi küszöb felett keres évente, vagy pedig valami nem stimmel az adatokkal. Rendeztünk egy műhelybeszélgetést. Ez a beszélgetés abban erősített meg minket, hogy amit látunk, az tényleg súlyos probléma, és amit látunk, az nem állhat elő természetes úton. Ők ezt nem látták akkora problémának. Ez a történet nem arról szól, hogy mi van az adatokban, hanem azoknak az embereknek az életéről, akik Magyarországon szegénységben élnek. Ugyanis, ha nem stimmelnek az adatok, akkor sem a politika, sem a civilek, sem pedig a média nem tud rajtuk segíteni.